Elgondolkodtál már valaha azon, hogy mi a közös a kedvenc appjaidban, vagy a legmenőbb technológiai újdonságokban? Ma egy olyan rejtett, de hihetetlenül erős motort fogunk megvizsgálni, ami ezeket a forradalmi ötleteket a valóságba repíti. Ez nem más, mint a kockázati tőke. Na, vágjunk is bele! Szóval, mi a közös egy ételrendelő appban, egy génterápiás laborban, meg mondjuk egy magánűrcégben? Elsőre talán nem sok, igaz? Pedig van egy közös szál, ami összeköti őket, és ez rávilágít a modern innováció egyik legfontosabb, mégis legkevésbé értett mozgatórugójára. És mi ez a közös pont? Hát az, hogy mindegyik egy garázsból vagy egy egyetemi laborból indult, mint egy merész, de iszonyúan bizonytalan ötlet. Egy olyan ötlet, aminek egy nagyon, de nagyon speciális üzemanyagra volt szüksége ahhoz, hogy egyáltalán esélye legyen a túlélésre, nemhogy a növekedésre. Mielőtt azonban a pénzről beszélnénk, először meg kell értenünk azokat a különleges szervezeteket, amiket egyáltalán finanszíroznak. Igen, ezek a startupok. Nézzétek ezt a definíciót, mert a lényeg két dologban rejlik. Az egyik a humántőke, vagyis az emberek, az ötleteik, a tudásuk, a másik pedig a szélsőséges bizonytalanság. Itt most nem egy új pékség nyitásáról beszélünk a sarkon, ez valami teljesen más. Nézzük meg ezt a 4 kulcs tényezőt. Egy startup nem csak egy kicsit jobb terméket akar csinálni, hanem egy teljesen új piacot akar teremteni, vagy egy régit a feje tetejére állítani. A legfőbb értékük nem a gépsor, hanem a csapat agya. És itt a lényeg. Bár a legtöbbjük elbukik, az a néhány, amelyik bejön, az exponenciálisan növekezik. Na ez a hatalmas potenciál az, ami a befektetőket vonzza. A különbség tényleg óriási. A nagyvállalatok általában a meglévő termékeiket csiszolgatják, kicsit jobbá teszik. Ezt hívjuk inkrementális, vagyis fokozatos innovációnak. Ezzel szemben a startupok a radikális újításokban utaznak, amik felforgatják a piacot. A kockázat persze sokkal-sokkal nagyobb, de a lehetséges nyereség is az. Most pedig nézzük meg azt a központi problémát, amivel minden innovatív startup szembenéz. A puszta túlélésért folytatott küzdelmet, mielőtt még egyáltalán nyereségessé válhatnának. Oké, de felmerülhet a kérdés, ha ezek az ötletek ennyire zseniálisak, miért nem állnak sorban a bankok, hogy pénzt adjanak nekik? Nos, a válasz a kockázatban és a már említett bizonytalanságban rejlik. Ez itt a hírhedt halálvölgye grafikon. A függőleges tengely a pénzáramlást mutatja, a vízszintes az időt. Látjátok, ahogy az elején a görbe mélyen a nulla alá zuhan? Ez az a pont, ahol a cég rengeteg pénzt éget el fejlesztésre, marketingre, de még szinte semmi bevétele nincs. Ez a völgy az, ahol a legtöbb brilliáns ötlet egyszerűen kifogy a pénzből és elvérzik. És miért nem mennek egyszerűen bankhitelért? Azért, mert egy bank mit kér? Kézzel fogható biztosítékot és stabil bevételi múltat. Egy startupnak az egyik sincs. Ez hozza létre az úgynevezett finanszírozási rést. Az ábra tökéletesen mutatja, hogy a korai szakaszban a hagyományos pénzforrások, mint a bankhitel vagy a tőzsde, teljesen elérhetetlenek. Ezt a szakadékot kell valakinek áthidalni. És itt jön a képbe a mai főszereplőnk. A kockázati tőke az a speciális partner és útmutató, ami segít a startupoknak átkelni ezen a bizonyos halálvölgyén. Szóval, és ez a lényeg, a kockázati tőke nem csak egy zsákpénz. Ez egy partnerség. A befektetők nem csak tőkét adnak, hanem szakértelmet, kapcsolatrendszert, stratégiai iránymutatást is. És mindezt miért cserébe? A cég egy darab K-ért, vagyis tulajdonrészért. A működési modelljüket 5 egyszerű alapelv határozza meg. A legfontosabb, nem hiteleznek, hanem tulajdonosok lesznek. Nem csak a pénzüket teszik bele, hanem aktívan beülnek az igazgatótanácsba, segítik a céget. A cél pedig mindig, de mindig ugyanaz. Évekkel később a megszerzett tulajdonrészt a befektetett összeg sokszorosáért eladni. Na de honnan jön ez a rengeteg pénz? Képzeljék el az egészet, mint egy láncot. Az elején állnak a nagy befektetőnk. Ezek többnyire intézmények, például nyugdíjalapok vagy egyetemi alapítványok. Ők az LP-k. Ők adják a tőkét. Ezt a pénzt a kockázati tőke alap kezeli, amit a profi szakértők a GP-k vezetnek, és ők azok, akik döntenek arról, hogy melyik startupba, vagyis portfólió cégbe fektetnek. Ez a tőke útja röviden. Oké, rendben. Most, hogy ezt tisztáztuk, nézzük meg lépésről lépésre, hogyan is zajlik ez a folyamat a gyakorlatban, a pénzgyűjtéstől egészen a befektetésig.
Ez egy kifejezetten hosszadalmas és alapos folyamat. Miután összegyűjtötték a pénzt az alapba, jön a legnehezebb rész, megtalálni a tűt a szénakazalban, vagyis a jövőbeli sikersztorikat. Ezután jön egy kőkemény átvilágítás, majd maga a befektetés. De a munka itt nem áll meg. Évekig tartó szoros együttműködés következik a végső célig, az exitig. Az átvilágítás során talán a legfontosabb teszt a menedzsment teszt. Van is erre egy mondás a szakmában. A befektetők pontosan tudják, hogy az eredeti ötlet változhat, a piac átalakulhat, de egy kiváló, elkötelezett csapat képes alkalmazkodni és sikerre vinni a vállalkozást a legnagyobb nehézségek ellenére is. És csak hogy érzékeltessük, mennyire szelektív ez a folyamat, átlagosan minden 100 megvizsgált üzleti tervből mindössze 3 vagy 4 kap ténylegesen befektetést. Ez a szigorú szűrés a hihetetlenül magas kockázat miatt egyszerűen elengedhetetlen. Mindez a rengeteg munka, az évekig tartó építkezés egyetlen célért történik, az exitért. Ez az a pillanat, ahol a befektetés értéke végre realizálódik, és kiderül, hogy a kockázatvállalás meghozta a gyümölcsét. Az exit nélkül az egész modell kárgyavárként omlana össze. Ez az a pillanat, amikor a papíron létező cégérték valódi, kézzel fogható pénzé válik. És ez a célja mind a befektetőnek, mind pedig a startup alapítóinak. Több út is vezethet a célig, a legismertebb talán a tőzsdei bevezetés, az IPO, amiről sokat hallani. A forrásaink szerint azonban a leggyakoribb mód az, amikor egy nagyobb iparági szereplő, mondjuk egy technológiai óriás, egyszerűen felvásárolja a sikeres startupot. Szóval, ha összefoglaljuk, fontos megérteni, hogy a kockázati tőkések nem vakmerő szerencsejátékosok. A munkájuk pont az, hogy a hatalmas bizonytalanságot és kockázatot kezelhetővé tegyék. Ezzel pedig lehetővé teszik, hogy a legmerészebb, leginkább világmegváltó innovációk egyáltalán megszülethessenek. A kockázati tőke tehát a modern innováció motorja, kétségtelen. De persze felvet kényelmetlen kérdéseket is a hatalomról, a növekedési kényszerről és az elkerülhetetlen kudarcokról. A legizgalmasabb kérdés pedig nyitva marad. Vajon a következő, világot megváltoztató ötlet éppen most valahol egy tárgyalóteremben kapja meg a kezdőlökést? Köszönöm, hogy velem tartottatok.